Az első szülésem 2017-ben volt, és hát én felkészültem arra, hogy én háborítatlanul szeretnék szülni majd kórházban, mert akkor még azt gondoltam, hogy ez így lehetséges. Választottam egy nőgyógyászt, mert akkor így mindenki a környezetemben azt mondta, hogy van már orvosod, tehát hogy választani kell orvost, és akkor minél hamarabb legyen orvos, mert az kell. És ezért választottam tehát volt egy választott orvosom, és ugye elvittük neki a szülési tervet, amire így ő mindenre így valamit így hümmögött, tehát így, hát jó, de majd, hogyha úgy van, akkor ez nem, de hogy természetesen ez így van, de hogyha valami van, akkor már az nem így van. De hogy ilyenektől elkezdve, hogy ugye választott pozíció, és akkor mondta, hogy hát, hogy itt olyan ágyak vannak, amit át lehet alakítani, ilyen szülőszékké, meg nem tudom milyen modern. Na ez kiderült igazából, hát ott a szülőszobán is, de már igazából hamarabb is kiderült egy szülésznő által, hogy hát persze át lehet alakítani ezeket az ágyakat, de ezt senki nem tudja, hogy. vagy meg nem szokták. Tehát ugye nem szokták. Hát feltűnhetett volna, hogy jó, de hát akkor biztos, hogy nem úgy lesz, ahogy én azt szeretném, de úgy bíztunk benne, hogy majd ott is majd mi kiállunk magunkért, és majd úgy csináljuk, hogy de az úgy lesz, ahogy mi szeretnénk, hát ez nem. Tehát ott a rendszerbe darál, ha már így oda kerülsz. A 41. hetet azt én november 1-én töltöttem. És emiatt be kellett feküdnöm a kórházba október 31-én, mert azt mondták, hogy november 1-én nincsen betegfelvétel. Ezért már egy nappal előtte be kellett feküdnöm. Ugye én próbáltam kézzel-lábbal ellenkezni, már a befektetés ellen is, meg utána az indítás ellen, amiből ugye az lett, hogy kérdeztem, hogy mi van, hogyha hazamegyek, ha nem fekszem be, és ott az ügyeletes orvos jött, hogy akkor ő majd tájékoztat, és ugye ez volt a tájékoztatás, hogy hát akkor itt van ez a papír, ezt magának alá kell írni, hogy én tájékoztattam, és akkor hazamegy saját felelősségre. És így vártam a tájékoztatást, és ennyi volt, hogy de akkor írjam alá, mert neki dolga van, és így kérdeztem, hogy jó, hát akkor mondja el, hogy mi baj lehet, hogyha hazamegyek, és tehát, hogy mi történhet. És akkor erre jött a halott baba kártya, hogy hát bármi történhet, elhal magában a gyerek. Na akkor ugye sírtam a folyosón, majd aláírtam a papírt, vagy nem írtam alá a papírt, hanem befeküdtem. Ja, a mészájam az így teljesen nulla volt, tehát hogy így tök zárt volt, kemény. Még az indítás napján is. És hát prostaglandin zselével indítottak. Igazából tök rendben ment minden. De hát ugye nekem feküdnöm kellett ezen a szülőágyon, vagy hát ilyen félig ülni, vagy nem tudom, így ültem. És hát kényelmetlen volt, és kérdeztem ott a szülésznőt, hogy nem lehetne ide a derekamhoz tenni valamit, hogy úgy kényelmesebb legyen, nem tudom. És akkor mondom, hogy van ott törölközőm a táskámban. Ja, hát azt nem, mert az nem steril. És így ennyivel lerendezte, miközben mondjuk ő is adhatott volna egy steril valamit is, hogyha már ez volt akkor a nagy probléma. Nem, semmi. Akkor ugye WC-re nem engedtek ki, ja persze CTG rám kötve minden. Akkor adtak egy ágytálat, azzal így ott hagytak, és hát fekvő helyzetben nem igazán tudtam pisilni, ezért én, hát nem tudom, mondták-e, hogy nem szabad felülni, vagy nem emlékszem már, de hát én felültem ott azon a szülőágyon, és úgy. Majd visszafeküdtem az ágytára, és vártam, hogy jöjjenek. Valószínűleg ettől, hogy én felültem, de ezt senki nem kérdezte, hogy én megmozdultam-e, berohant az egyik szülésznő, és így elkezdett ott valamit matatni, és akkor így mondom, hogy az ágytár, jó, az most mert most ez fontosabb, mert nem tudom, de nem mondta, semmit nem mondott, hogy mi történik. Na és akkor utána már így nagyon kellemetlen volt, mert egyre jobban jöttek a fejesok is, meg így éreztem, hogy hát ezt a kiszolgáltatott helyzetet, hogy igazából itt nekem senki nem fog segíteni, mert hogy az ágytalat nem akarják kivenni nem lehet, semmit nem adnak, nem tudom. És akkor mondtam, hogy akkor hívom a férjemet, és akkor bejött. Ja igen, az, hogy kérdezték utána, hogy kérek-e epidurális érzéstelenítést, és
hát akkor már ugye nagyon fájt, eredetileg nem akartam egyébként, de hogy akkor már nagyon fájt, és akkor mondtam, hogy igen, kérek. Na, akkor áthívták az aneszteziológust, és akkor én meg így mondtam, hogy de akkor mielőtt beadják az epidurált, én kimennék WC-re, mert hát utána már biztos, hogy nem fogok. És akkor nem akartak kiengedni WC-re, mert hogy, de hát már itt van a főorvos úr. Tehát azért, hogy nehogy megvárassuk az aneszteziológust, azért nem akartak kiengedni, és akkor már a férjem kicsit emeltebb hangon kérdezte, hogy de most akkor miért nem mehet ki? És akkor nagy nehezen kiengedtek. Ugye a férjem nem kísérhetett el, mert szülőszobák egymás mellett voltak, és hogy esetleg meg ne lássa a többi vajúdó anyukát. Szülésznők ugye nem kísértek ki, ott ültek kint így valaki, nem tudom, ilyen csecsemős nővér, vagy valakik így ültek ott a folyosón, de körülbelül így, és akkor én így fájás közben így mentem ki egyedül, és akkor így néztem, hogy merre van egyetlen a WC, és akkor így mutatták, hogy arra. És akkor utána visszamentem, beadták az epidurált, na az egy megváltás volt, és az epidurállal együtt, már mikor az elkezdett hatni, akkor mondta az orvosom, hogy hát akkor már mehet az oxi is. Meg még ami így eszembe jut, az a burokrepesztés volt így, hogy jött az orvos egy ilyen hatalmas fém eszközzel, és akkor így kérdeztem már, hát már alig tudtam beszélni, hogy most mi van, mi történik, és akkor férjem is kérdezte, hogy mi történik, mi ez, és akkor nem is neki válaszolt, hanem így, mint hogy az orra alatt mormogott, hogy akkor burkot repesztünk, és akkor jó, repesszem burkot, és akkor jött burkot repesztett. Aztán hál' Istennek eljött a műszakváltás is, mert hát ugye nem voltak túl kedvesek a szülésznők, és akkor így jó volt, meg hát ő rendes is volt, meg egyből adott inni, meg felültettek, tehát hogy ilyen, amit úgy addig így meg se lehetett mozdulni, meg már tényleg alig mertünk már bármit csinálni, mert akármit kértünk, mindenre az volt vesz, hogy ezt nem lehet. Hát ilyen kardinális kérdés volt nekem az a gátmetszés, amit ugye én mondtam az orvosnak még ott a vajudás közben is, hogy azt majd azért azt próbáljuk már meg elkerülni. Na hát ez a... Persze. Tehát hát majd meglátjuk, de hát első szülőnőknél hát az általában kelleni szokott, és hogy az úgy van. Úgyhogy amikor oda került a sor, akkor mondta, hogy hát kell az a gátmetszés, de hát nyilván a hátamon feküdtem. Meg még, hogy a hátamon feküdtem, de hogy na, az egy meglepetés volt, hogy amikor jött a kitolás, akkor így ugye feltették a lábamat ebbe a kengyelbe, ráhúztak zsákot a lábamra, és kikötözték, és így ezt így, ja, és hogy kihúzták alólam az ágyat. Tehát az ágy átalakítása az ott működött, hogy így kihúzták a fenekem alól az ágyat, és így a lábam meg ki volt kötve. És azt gondoltam, hogy ebben a pózban kell szülni, csak hogy ez a kikötés rész, az így nem. És akkor utána végül is megszületett. Tehát nem tudom. Hát nyilván nagyon boldogok voltunk, tehát nagy eufória volt, meg minden, meg alapvetően tök jól éltem, meg én is, meg a férjem is az egészet. Pozitív élmény volt, csak így utólag voltak ezek a dolgok, hogy aha, hát igen, azért ez is volt, azért az is volt, tehát véletlenül a férjem készített egy hangfelvételt, tényleg véletlenül, mert a kislányunknak az első hangját akarta felvenni, és bekapcsolva maradt a telefonja, és így van egy ilyen 30 perces felvételünk arról, amikor ott utána ellátnak, meg ilyenek. És hát nem szívesen hallgatom. De hogy így azt mondom, hogy igazából egész jól megúsztuk, amiért nagyon-nagyon hálás vagyok az orvosnak is, meg így mindenkinek, aki ott volt körülöttem, hogy a császár az így szóba se került. Szóval, hogy úgy éreztük, hogy végül is jól jöttünk ki az egész szülésből, meg hogy amit lehetett, kihoztuk belőle, de azt éreztük, hogy a másodikat azért azt nem így szeretnénk. És akkor igazából, mikor megfogant, akkor hát amint lehetett, kerestünk bábát. Hát annyira nem volt könnyű ide Miskolcra, hogy ki az, aki eljön, de végül is találtunk bábát. Na és akkor ugye, hát 2021 februárban
Covid harmadik hulláma volt, és hát úgy alakult, hogy én elkaptam a bábámtól a Covidot. És a 38. héten. Hát akkor ott így elkezdődött a bizonytalanság, ami addig ugye tök jó volt, mert akkor tájt kezdődött ez, hogy nem lehet orvost választani. Na és akkor itt bejött ez, hogy akkor covidosak lettünk, és akkor egyrészt a bábám is, tehát hogy se bába. Jó, nyilván a másodbábám az volt, tehát hogy az még opció volt, hogy akkor ő jön valakivel. Illetve hát ugye én is elkaptam. Hát 38 hetesen 10 napig, vagy hát 38. héten kezdődött, 10 napig hőemelkedés lázzal feküdtem. De hogy annyira nem tudtuk, hogy lesz, hogy a védőnőnek mondtam, ugye felhívtam, hogy covidos vagyok, és akkor ő kérdezte tőlem, hogy akkor most hogy lesz? Én is ezt akartam kérdezni, hogy akkor így mi van, hogyha covidosan megindul a szülés, hogy hova kell menni. Hát egy ilyen 2 vagy 3 nap volt, mikor már láztalan voltam, és úgy próbáltam úgy erőt gyűjteni, meg úgy összeszedni magam, ugye. Akkor egyik hajnalban így beindult otthon a szülés, és akkor még mindig nem tudtuk, hogy akkor most így otthon lesz-e, vagy mi lesz, mert hogy így, tehát ilyen bizonytalan volt az egész, hogy jó, de akkor a bábák jönnek-e, akkor egyáltalán ki az, aki jönni fog. Úgy beindult, hogy hát most már ilyen időpontokra nem emlékszem, hogy hány óra volt, de hogy ilyen viszonylag korán reggel már így úgy hívta a férjem, hogy hát most már ez így eléggé megy, és akkor mondta, hogy jó, elindultak, akkor mérje, hogy hány percesek. És így megmért a férjem, és visszahívta, hogy ezek 1 percesek. De hogy így tehát ilyen tök rendszertelenből így ilyen nagyon hamar 1 perces pályásaim lettek. És akkor mondta a bába, hogy jó, csak akkor nem biztos, hogy ide érnek. És akkor fontoljuk meg, hogy akkor mégiscsak, hogy bemenjünk-e a kórházba. De hát én ott 1 perces fájásokkal, én mondtam, hogy én sehova nem megyek, tehát gondoltam rá, hogy jó, most akkor menjünk ebbe, de egyszerűen elképzelni nem tudtam, hogy fogok lejutni a 9. emeletről, tehát hogy beülni egy autóba ezzel, nem tudtam csak állni. Tehát semmilyen póz nem volt jó, mindenhogy ilyen térdelni, nem tudom, csak állva volt, hát jó, úgyse volt jó, mert úgy volt elviselhető, és én nem tudom elképzelni, hogy engem befektetnek egy mentőbe, vagy beültetnek egy autóba, nem megyek sehova. Úgyhogy maradtunk otthon. Közben áthívtuk ugye a dúlámat is, hát már mikor ő odaért, akkor így nagyon jó volt, mert akkor ő segített ugye a férjemnek ilyen, ilyen forróvizes borogatást tettek a derekamra, a hasamra, na hát az nagyon jó volt, egy darabig, meg etettek, itattak, minden. És akkor hát ugye fájt, nagyon fájt, és azt a pozíciót találtuk, hogy így vagy a férjemnek a nyakába kapaszkodtam, vagy a dúlámnak, és akkor ők tartottak így állva, és akkor valahogy úgy voltam. És akkor egyszer végre megérkeztek a bábák, és akkor annyi vizsgálat volt, hogy ugye folyamatosan a szívhangot, hát nem folyamatosan, hanem így rendszeresen hallgatták a szívhangot, és ennyi. És akkor én ott toltam 1 órán keresztül. Én nem tudom, szoktam hallgatni ezeket a történeteket, hogy így van, aki mondja, hogy érezte, ahogy jön a feje, meg hogy így érezte, hogy már ott van a feje. Én nem éreztem semmit, én csak azt hiszem, hogy nagyon fájt. Hát szépen jött lefelé, igazából a bába semmit nem mondott, tehát ő így időnként megmérte a szívhangot, de úgy semmi nem mondott, hogy hogy csináljak. Nem tudom. Egyedül annyi volt, hogy valahogy azt kitaláltuk, hogy ha az egyik lábamat felteszem így az ágyra, és akkor ilyen kicsit ilyen meg úgy jobban nyílik a csípőm, és akkor valahogy úgy volt, hogy egyik lábam, aztán volt, hogy megfordultam, és akkor a másik lábam volt az ágyon, de végig állva. És akkor hát egyszer csak így mondta a bába, hogy jön burokban. És akkor nekem addig eszembe se jutott, hogy amúgy még nem folyt el a magzatvíz, és akkor tényleg jön burokban, és akkor jött így. Elfolyt a magzatvíz, és
tehát megrepett a burok, tehát nem jött ki burokkal, és akkor egyszer így megszólalt egy kis hangocska a lábam között, így, ilyen, nem tudom, ilyen kis nyekergő hang, és mondom, kint van a feje? És akkor mondták, hogy igen. És akkor, akkor mondta a bába, hogy szerinte térdeljek le, és akkor most már nyomjam ki. És akkor letérdeltem, és akkor már úgy született meg a teste, hogy térdeltem így a nappalinkban az ágy mellett. Utána rögtön ugye befektettek minket az ágyba. Hát a nyakán volt a köldögzsinór, ilyen 2,5-szer vagy 3,5-szer, ilyen jó rá volt tekeredve. Valószínűleg emiatt jött ennyire, hát már a kitolásban lassan, meg én azt gyanítom, hogy emiatt nem tudtam csak állva megszülni, mert hogy nem volt akkora tere, vagy nem tudom. Úgyhogy utána befeküdtünk az ágyunkba, és akkor hát szépen elláttak. Ugye, hát nyilván nem volt gátmetszés, igen, egy nagyon picit repettem, amit így össze se vartak, mert kérdezte, hogy hát mondta bába, hogy összevarhatja, de ilyen, mit tudom én, egy öltés szerinte nem muszáj, úgyhogy így nem. És akkor ott voltunk, és tök jó volt minden, és szép volt, és én akkor döbbentem rá, hogy most nem kell mennünk sehova, és nem fognak zavarni, nem fognak kopogtatni vizit, hőmérőzés, nem tudom, takarítónő, kaját hozzák, kaját elviszik, tehát a kórházba folyton ez ment, hogy egyszerűen nem lehetett pihenni, mert mindig jött valaki, és hogy így nem, itthon vagyunk, és ennyi, és tök jó minden, és a saját ágyunkban aludtunk, és kész.